Hát, sziasztok! Itt vagyok, Kőbánya felsőtől picit odébb, a Fefe telepnek a gyártkapuja, vagy tekerítés kapujában. Itt van egyébként az a két iparvág, amik ide bevezet. Ezen keresztül jöttek utolsó útjukra. Ők is, akikért itt most kijöttem, a balbi szerelvények, amiket hát leselejteztek, és az egyiket már is kezdték szétbontani. Hát elég szomorú látvány, főleg, hogy ezek még utaztak akkor is a kettes metró, amikor ide költöztem Pestre, és rendszeresen ezzel jártam dolgozni. Még jelen 2010-től. Hát még több mint 3 évig én is tudtam velük utazni. És ezeket hívták Balbinak, ezeket a felújított metró szerelvényeket. És ezek egyébként még a jobb állapotban lévőek voltak. Azt nézzétek meg, ott vezetőfülke. És hát sajnos ezekből nem is fog megmaradni. Ja, közben itt van mellettünk a 120-án meg a 80-as útvonal. Hát most éppen elmegy két személyi vonat, azért kicsit hangosabban próbálok beszélni, azért halljatok enélkül is. És egyébként az pedig ott egy Ganz Ichi villamos, vagy KCV, szerintem ez Ichi. Nem látom a pályaszámát sajnos, nem tudom így megmondani. Ja, de ott van. Ez 1457-es. Hát azt szerintem nem lett KCV. Hát az is utolsó végzetes útján jött ide, és hát az a szomorú, hogy ebből a BKV egyet se fog megtartani. Ezek sokáig le voltak tárolva Kelenföldön, még reménykedtünk is benne, hogy legalább egyszer elvényt megmentenek, és nosztalgiaként járatják, de sajnos nem. Úgy tűnik, hogy nem. Örüljünk, hogy a Tamara megmarad a legelső LV-metró, meg talán egy LV3-as meghagynak, de sajnos a metróüzemákban a nosztalgia az nagyon nem működik valamiért. Akarat nincs rá inkább szerintem. Hát, úgyhogy sajnos ennyi. Ezek lesznek az utolsó képeim, videóim róla, de hát ez egy ilyen kis szomorkodós, rövid vlog lesz. Hát köszönöm szépen, hogy ezt is megnéztétek egyébként. Ja igen, itt van a Spotter bicikli, ezzel jöttem be. Jó lenne bentől is megnézni őket, így utoljára. Hát mindegy, akkor köszönöm, hogy ezt is megnéztétek. Hát legközelebb remélem egy vidámabb témával tudok nektek szolgálni. Igyekszem. Reméljük. De hát ezt is be kell mutatni, mert ez is a közlekedés történelmének a része. De sajnos hát nem csak jók, hanem rossz dolgok is történnek. Ez van, úgyhogy sziasztok! Köszönöm, hogy ezt is megnéztétek!